Miki, szávasz! Látod csillagokat? Ugyan láttam valamit, de nem csillagokat. Most fedeztem fel valami titokzatosat. Titokzatosat? Felvillanó fényeket láttam a Mars bolygó irányából. Nézzétek meg ti is! Nézzük meg együtt! Látjátok? Kék, kék, sárga, zöld. Kék, kék, sárga, zöld. A színek szabályos sorrendben ismétlődnek. És az ismétlődő felvillanó fények csak egy valamit jelenthetnek. Ez biztos egy üzenet. Nézzük csak meg jobban! Ha? Az üzenet küldője pont úgy néz ki, mint én! Egy marslakó Miki. Ó, Egy marslakó, Miki? Hoá! Vajon mit akar üzenni nekünk a villanásokkal? nem tudom. De tudom, ki az az észkombány, aki megfejti, mit jelentenek az üzenetek.